Üdvözlök mindenkit, én Kaktusz vagyok, és itt a Leszpének a 95. része lesz. Az előző részben elkészítettem ezt a gyönyörűséget, ami tényleg nagyon jól néz ki. Jó, hát még körben nem fejeztem be teljesen, de azért elkezdtem tovább építeni ezeket a kis cuccokat. Viszont azt gondoltam, hogy te csinálj meg a monster terepet is ilyenre. De, megcsináljuk ilyenre. De nyugalom, nem ugyanakkor ezt fogjuk megcsinálni, szóval más lesz azért ez a rész is. De, hogy azért, értitek, szóval, hogy így hasonló lesz a kettő, de ami rajta lesz, az nem ugyanolyan lesz, illetve nem csak... Szóval nem csak ezt fogjuk megcsinálni, még egy-kettő kisebb dolgot is így köré majd meg fogok csinálni. Mindegy, ezt meglátjátok, kezdjük ugyebár a kövezéssel. És akkor erre ugyanúgy jöhetnek a... füves blokkok igazából, hát láthatjátok, hogy itt van deszka, de igazából teljesen mindegy, mert füves blokkok leszek rajta, és most nem lesz ilyen folyó belevájva. És Jézusom, egyfolytában dupla kattint az egerem, ez nem jó. Na, valami ilyesmi kellett, de van egy kis probléma, mert hát itt vannak ezek a rönkök így oldalt, és... Szóval szerintem még egyet így a szélére ide kell, hogy húzzak még egy ilyen sort, úgy értem, hogy így, na. És akkor ezt a másikat is meg kell, hogy csináljam, mielőtt még elkezdenénk azokat a kis szép köves lelúgásokat megcsinálni. Most viszont kicsit meg fogom könnyíteni a dolgomat így ebben a köves cuccossal. Hát most nem így random fogom építeni, hanem fogom és innen kijelölöm ezeknek a lelúgásoknak a tetejét. Nem lesznek ezek valami nagy lelúgások ugyebár, mondjuk lesznek nagyobbak, lesznek kisebbek, de úgyhogy aránylag úgy nézzen ki, mint a random lenne. És így igazából... sokkal gyorsabban meg lesz az egész, mert hát nem tudom, mert így kellett volna az elejétől fogva ott is. De mindegy most már. Hát akkor szerintem most így nem tudom, már körbe megcsináljam. Hát nem, körbe megcsinálom így, viszont nem fogom körbe mindenhol azt a követ is megcsinálni alatta. Az utolsó oldalt csináltam volna, de felmerültek problémák, mert hát ide nem igazán lehet semmilyen követ rakni. Emiatt én úgy gondoltam, hogy hát lehet erre kéne rakni egy sima réteget, és akkor arról lógnának le ezek a kövek. De mondjuk ne csak oda rakjuk ezt a réteget, ahol tényleg így kell is, hanem oda is rakjunk, ahol igazából nem kell. És akkor így olyan, mintha így természetesen lenne ott az egész. Hát úgy gondoltam, hogy valahogy így azért lógjon így erre. Mondjuk így, és akkor, ja, hát igazából, hát az a lényeg, hogy így ne tűnjön túl mesterséges neked az egész. Végül is valami ilyesmit sikerült csinálom, de hát igazából már körülbelül megvannak az alapjai ezeknek a kőtucoknak, viszont én kettő oldalon fogom ezt szerintem megcsinálni, az pedig ez lesz, illetve az. Szóval a többit azt majd csak videón kívül fogom, igazából még azt sem fejeztem be, de nem baj. De viszont nézzük meg, hogy ez hogyan kéne, vagy nem tudom. Aha. Ide jó hosszúak kellenek, hogy így nem tudom. Mert ez úgy jobban néz neki, hogyha ide ilyen hosszabb ilyen lelógások lennének. Felépítek, és hát valami állványjal fogom megoldani, valószínűleg ilyen kőből lesz, mert... ja, hogy nincs haste 2. Á, mindegy, akkor lehet nem ilyenből kéne, hanem mondjuk földből. Mert azt haste 2 nélkül is gyorsan szedjük, és hát innen elérem. Hát innen nem igazán. Innen már jobban, oké, akkor ebből a magasságból fogom majd elérni ezeket a dolgokat. Jól van, ezek a kis oszlopocskák, vagy hogyan is mondjam őket, lelógók is cuccok megvannak. Viszont, még kell a lomb ugyebár, meg majd le kell bontani ezt a kettő, vagy ilyen, vagy milyen kettő, igazából egy ilyen építő hidat, meg el kell menni aludni. Szóval, ja, ezeket most megcsinálom. Na ezzel meg is vagyunk, és szerintem nagyon jól néz ki, hát szerintem, nem tudom ki vagy van vele. Aki szerint jól néz ki, az írja le kommentbe esetleg. Habár nem tudom, igazából ugyanolyan, mint az. Szóval, ja. Hát mondjuk majdnem ugyanolyan, nyilván azért kicsit különbözik. Na mindegy, ennek a plasztak a témája, hát nem ilyen normális lesz, hanem ez egy ilyen dzsungeles lesz. Szóval én úgy terveztem, hogy ennek a témája a dzsungel lesz. Emiatt, hát kezdjük nagy dzsungelfákkal, hogy azok köré tudjunk valamit így úgymond kreálni. Szóval, ja. Itt van az első dzsungelfa. Ez egy nem tudom, hogy egész szépen néz így ki. Habár hát jó, hát nagyon itt ilyen üres így az alja. Viszont majd nyilván az lesz, hogy így... Szóval az lesz majd, hogy itt így körbe lesz rakva minden lombbal, szóval szinte csak egy zöld lomb fog látszani ebből az egészből.
kettő darab dzsungelfát fogunk ide elhelyezni, és már itt is a második, ami kicsit kisebbnek tűnik, de ja nem, nem is kisebb, jól van. Hát akkor ez nem kisebb. Oké. Okay. Jó. Úgy lesz majd, hogy lehet, hogy oda is kéne majd valami dzsungelfát csinálni, vagy csinálj meg most, meg csak most. Szóval azt terveztem, hogy össze lehetne kötni egy ilyen dzsungeles faházat végül is azokkal a dzsungelfákkal is akár. Nem tudom, szerintem ez nem lenne egy nagy hülyeség, mert nagyon jól néz neki, az biztos, csak hát azért jó is kéne hozzá megcsinálni, legalábbis hát én szerintem. Na, csináljuk ide a másodikat. Így. Aha, nem rossz. Habár kicsit az zavaró, hogy az ága pont erre lóg, ahol a hídnak kéne majd, hogy legyen. De hát figyeljetek, hát most van ilyen. Nem sikerült minden jól. Oké, egyelőre nagyon jól néznek ki a dolgok, habár egyelőre szinte semmit sem csináltunk. Na mindegy, most jön a lombozás. Kell hoznom lombot, illetve farönköt. Na, erre az a bokrozás, ezt már tudjátok, hogy micsoda. Hát legalábbis aki régóta követ, igazából csak leraksz egy farönköt, és hát köré bokrokat, és akkor ja, vagy milyen bokrokat, lombokat, és akkor ugye ezt megcsinálják így körbe. Habár utána majd még fákat is fogok ide csinálni meg kézzel, meg lesz hát ki is növesztve. Vagy lehet, hogy... Na. Lehet, hogy a kinövesztést most kéne megcsinálni. Hát például, ja. Szóval csak kettő ilyen nagy lesz, a többi ez kicsi lesz. És ezekkel a kicsikkel igazából nem fogok sokat kezdeni, ezek mind csak dekorációs szempontjából lesznek itt. Meg amúgy nem tudom. Lehet, hogy így túl sötét lenne egy ide után, szóval hozzunk glowstone-t esetleg. Ja, igazából már nincsen glowstone-om. Szóval akkor szerintem úgy lesz megoldva, hogy igazából középre nem rakhatok fákjákat, mert oda nem jó. Ott belelukadunk a monster-trapbe. Szóval ide... Na, csákány. Szóval ide csinálhatnék olyanokat, hogy itt egy fákja. És akkor erre rárakunk egy lombot. És így ilyen tök természetes, de mégis van világítás. Meg mondjuk aludni kéne. Mindig aludni kell folyamatosan, ezt nem hiszem el. Nem állapot igazából, hogy folyamatosan így aludni kell. De kell. Na szóval itt körülbelül már meg is csináltam a dolgokat. Az a dolog jutott eszembe, vagy ötlet, vagy hogyan is mondjam, hogy befüvezem, és akkor itt több zöld lesz igazából az egészben. És hogyha majd valami zavar, akkor azt majd fogom és kiütöm itt simán. Hát vagy ez így még egyelőre nem túl sok minden, ami itt van. De még majd fogok fákat növeszteni. Mert nem csak dzsungeles lesz, mert hát így igazán a dzsungelfák túl magasra nőnek ahhoz, hogy így egy nagy összefüggő zöldet alkossanak. Emiatt majd tölgyfákat is kell kinövesztenem, úgy néz ki. De ez se lesz igazándiból nagy probléma. Hát nem tudom, szerintem ezek a kicsi fák pont jók, mert alulról nem igazán látszódik, hogy ezek ilyen kicsik. És emiatt ez így jó lesz. De amúgy eldöntöttem, hogy én nem igazán fogok szerintem ide kézzel épített fákat csinálni. Ennek az oka, hogy egyszerűen na, nem kell, szóval nem igazán fognak látszódni. Majd még egy-kettő lombot ide középre is bedobok. Habár ez a fa, ez így elég érdekes, de... De nem baj. Ja igen, láthatjátok, hogy itt alul ez a helyét így nagyon üres, szóval így lombmentes tulajdonképpen. Emiatt majd mondom, lombokat le fogok ide dobálgatni. Mondjuk ide is jöhetne egy fa, igen. Mennyi lombunk maradt? 31, jó. És akkor szerintem ide is, hát nem így a fák tövében mondjuk, lehetne ilyen kisebb, ilyen lombos cuccokat rakni. Így akár. És hogy ne csak itt a fák tövében legyen, hanem legyen egy random, és emiatt majd így random is rakok, még lehet, hogy ide középre bokrokat. Igen, ennek az az oka, hogy hát itt nem tudom, így értitek, szóval nézzetek már itten széjjel. Tök üres itt így alul ez az egész, hogyha nem rakom ide ezeket a lombokat, szóval ide rakom a lombokat. Hát mondjuk most már nem rakok lombokat, mert elfogyott. De megyek ollóért és szedek, mert én ilyen messzi erdőkre járok, hogy tudjak szedni lombokat, és jaj de jó. Hát ez nekem nagyon tetszik őszintén szólva. És megnézzük úgy, hogy így hátulról repülünk. Jézusom, de jó. És ezzel a dologgal de jó, hogy egyszerre. Wow! Hát nekem ez borzasztóan tetszik. Nem tudom, hogy ki hogy van vele. Mondom, hogyha valakinek tetszik, akkor az írja le kommentbe, vagy... Tudjátok, hogy akinek tetszik, nyomjon egy lájkot! Ah, lájkvadászok vagyunk, gyerekek. Lájkvadászok, Na mindegy, igazából mi nem végeztünk, ez csak a táj. Most jön a kicsit logikusabb része magának az egésznek. Ez pedig nem más lesz, mint a... Oda kis fabunkeres, cuccos, házas, izé. Nem lesz ez semmilyen komoly fabunkeres dolog. Inkább kinézetre fogok menni.
De jó kérdés, hogy hogyan kéne ezt a hidat. Hát nem tudom, szerintem az lenne a legjobb, hogyha előbb arra csinálnánk meg, és akkor majd onnan így felfele gondolom. Ja, gondolom. Nem tudom igazából. Na, kezdjünk itt ezzel valamit. Hát szerintem fél blokkokból legyen a padló, az minimum. Igazából így majd így szóval nem fogok így ebbe belefúrni, nem? Így nagyjából így köré lesz építve. De nem úgy, hogy így full köré, vagy így szabályos, hanem úgy, hogy kicsit így errébb kéne, vagy letész ezt az ágat így ki kéne használni, vagy hát értek, mint hogy így ki lenne használva, mert mint hogyha támasztaná valami ezt a fát, de nem, mert itt ez Minecraft, itt várolhatók építeni. Szóval úgy lesz megcsinálva, hogy ide hátra is lehet majd menni. De nem teljesen körbe, és hát úgy lesz, hogy mint hogyha kicsit így arrább lenne ez az egész megépítve. Szóval nem lesz ebben semmi komoly, ez csak hát, dísz lesz tulajdonképpen. Hát ki tudja, lehet, hogy meg fogom valamire használni, de azért nem biztos, szóval azért kicsi erre a valószínűség, de lehetséges. Szóval hát szerintem még azért kicsit ki kell ezt bővíteni. Így, és akkor még így erre. És akkor itt mondjuk lehet egy ágy, mert miért ne? Gondolom, lehet egy ágy. Csak úgy random jött egy ötlet, hogy itt lehetne egy ágy, és akkor miért lehet egy ágy? Szóval ja. Oké. Ez így idáig nem feltétlenül rossz, viszont hát most már meg kéne csinálni ezeket a falakat, vagy hogy hogyan legyenek ezek a falak. Hát először is egy ilyen kisebb terasszerűséget fogok ide csinálni. Így vagyok, legyen így itt valahogy így a bejárat. És hát legyen így kettőrönk, mondjuk így. És hát erre pedig jöhettek a félblokkok, ugyebár. És hát igen, szóval tényleg most azt akarom látszatni ezzel az egésszel, vagy milyen látszatni, nincs ilyen szó, tettetni ezzel az egésszel, hogy ez itt tényleg magán a fánál, szóval nem ilyen szabályosan azért. Még ide is, szóval egy egyszerű faházra is kitalálok valami különlegességet. Én semmiből se csinálok normális egy gyerekek, hát ez normális, hagyományos Minecraft játék az nem rám jellemző, de ezt már tudjátok sokan. Jó, és akkor hát legyen itt egy ilyen segédblokk, ugyebár úgy terveztem, hogy itt ez így, és akkor legyen itt így a lomb, mondjuk így lehessen így, vagy nem, hát így. Kicsit így lenyírom, és akkor ugye erre lehessen vagy kilátni. Ez egy ilyen kisebb ablak, mondjuk. Vagy nem, itt lesz ez a rönk, mert ez ilyen saroknak mondható inkább, és akkor itt lesz ez a... Nem, még jobb ötletem támadt. Most így jönnek a gondolatok, gyerekek, így egyszer csak jön egy kép, és azt építem meg. Húha, kéne egy dzsungelfa. Hozok dzsungelfát. Azért akarok dzsungelfát hozni, mert hát így, ja. Így igazából nem tudom, nem akarok már dzsungelfát hozni, mert már van. Nem tudom, mely beszéltem itt a hülyeséget, de igazából mindegy, jó. Hát ez így még rendben van. Szóval azért legyenek így benne ilyen rönkök. Méghozzá azért, mert hát azért legyen, hát nézzen ki, mintha valami tényleg támasztaná ezt az egészet. Hú, hajt, most kirakok egy segédblokkot is így, mert hát azért ezeket az oszlopokat is tartsa valami, és akkor ezek így tök jól vannak. Szóval azért így nagyjából élethűre szeretném ezt csinálni, mondjuk úgy. De... Azért mégsem fogok túlzásokba esni. Lehet, kéne egy kis dzsungel levél. Nem tudom, hogy van-e nekem, de szerintem nincsen emiatt. Habár, igazából kevés kell, szóval lehet, hogy van. Megnézem, nem tudom, hogy tartok-e én itthon. Bár biztos, hogy nem csináltam neki helyet, de ebbe a chestbe, ott lehet minden. Hát nem, itt nincsen dzsungel levél. A máshol sincs igazából. Jó. Akkor hol vannak a dzsungel szeplingeim? Itt van egy része. Ez érdekes, nem tovább a többi. Lerakok némi lombot, mondjuk úgy 3 stacket, meg ezt a sok botot, mert ez se kell, és akkor ja, növeztek, szerzek lombot. Jó, itt egy creeper, szóval úgy néz ki, hogy azért a fény az innen hiányzik. Hops. Ma hétre azt hittem, hogy eltűnt innen, jó. Oké, na, megnyugodtam, és amúgy szedtem lombot, mert kellett. Viszont mivel kevés van, amiatt úgy fogom, hogy hát így igazából nem akarom, hogy eltűnjenek. Szóval hát majd ollóval fogom összeset kijutni. Hát ez így nem rossz. Szóval nem akarok ilyen
ilyen szuper berendezett, biztonságos házat, hanem inkább csak ilyen lazába, hogy így kilátszol, meg ilyenek. Szóval így értitek, hogy ilyen lukak azért simán leessenek rajta. Meg amúgy hát azért nyilván három blokk magasnak kéne lennie, csak jó kérdés, ezt hogyan fogom megoldani. Talán úgy, hogy itt lombot fogok átvezetni körbe. Így mondjuk, és ja. Akkor folytassuk. Valami amúgy hasonlót fogok oda is csinálni. De még nem tudom igazából, hogy legyen. Itt egy sapling. A jungle sapling az amúgy kell, mert szép nagy fákat tudunk belőle növeszteni. És emiatt kell. Hogy legyen? Hát... Így mondjuk, ja. Most ez eléggé így mit tudom én, ellazáztam. Nem építettem túlzottan szépre a dolgokat, de nem baj. Én is építetek mindig szépen azért. Valljuk be. Hát legyen itt így ezzel a dizájnnal, hogy itt tovább log ez. Legyen itt is ezzel a dizájnnal. Itt pedig mondjuk, hát itt lehet itt lom, nem? De. Simán. Liant azt most depótoljuk szerintem. És így, ja. És akkor itt legyen benn valami, mondjuk egy crafting table, vagy egy chest, vagy valami. Crafting table lesz most már. Ja, tudom, most én annyira nem beszélek, meg egy kicsit unalmasabb rész, mert szinte hát hasonló dolgokat csinálunk, mint az előző részben. De 100. részig nem tudok sokat csinálni, mert hát addig nem akarok nagyobb és izgalmasabb projektbe belekezdeni. Emiatt most ilyen részek lesznek, hogy dizájnolunk. Habár láttam, hogy valakinek ez is tetszik, nem tudom, hogy kinek mennyire tetszik, szóval hát ez a helyzet. Jó, ezt megcsinálom, nem húzom tovább az időt szerintem. Ebből az egészből végig is ez lett. Végül is ez lett. Teljesen jó, szóval ez nem ilyen nagyon luxus, meg ilyenek, hanem ez inkább ilyen beleolvad a környezetbe, szóval, hogy mondtad, hogy te kívülről, nagyon jól néz ki szerintem kívülről is. Így néz ki kívülről. Hát én nekem ez nagyon tetszik, őszintén szóval. De ki tudja, kinek mi a véleménye. És hát most jön a második lompáz, ami nagyon érdekes lesz, hogy hova csinálom, vagy hogyan. Valahol oda kéne. Vagy hogy kötöm össze? Fogalmam nincsen. Meg kell oldani, mert nagyon jól fog kinézni, ha megoldom. Hát megint kezdjük el valahol. Igazából itt ez így lehet simán. Hogyan legyen? Legyen ez így feljebb. Ez legyen olyan, hogy ilyen... Így majdnem így kétszintesnek mondható legyen. Legyen ez így feljebb. És akkor legyen egy ilyen olvasóbb szintje is. Hát szerintem ez nem egy rossz ötlet. Ó. Oh. Ops. Így. Így. Ez így nem rossz ötlet, mondjuk azt. Jó, és akkor így ide jöhet még egy lejjebb. Ops. Szóval így. És... Ez egy ilyen kétszintes, ez lehet, hogy igazából... Azt látjátok így hirtelen, hogy ez semmit nem jelent, de nagyon nagy hangulatot tud adni egy ilyen kétszintesség, egy ilyen kisebb lombháznak is akár. Mi lenne, hogyha még lejjebb menne? Vagy még arra lefele? Vagy ez már rossz lenne? Átszerintem az már nem kell. Jó lesz az így. Szóval most megyek vissza craftolni, mert ott hagytam ugyebár egy crafting table-t. És most így elitrával csak simán leszállok. Mert kell még fél blokk. Jó van, szerintem ennek a háznak most megcsinálom az alapját. Hogy ne ezzel húzzam az időt, és akkor utána jövök. Szóval ez az alapja, így nagyjából itt lesz majd a kettő összekötés, de majd ebbe is lesz egy kis cifra, szóval nem csak így simán összekötöm, hát nem. Nálam mindig van valami kis különlegesség mindenben. És hát itt lesz még azért szerintem egy kis kilógás. Legalábbis én ezt úgy gondoltam. Nem nézek ki szerintem rosszul, hogyha még egy ilyen kisebb, úgymond szintet csinálnék ide. És itt is lenne egy ilyen hely. Ahol mondjuk így lehet-e lenni. Lehetne lenni, aha. Ja, na értelmes dolgokat beszélek amúgy. Nem beszélek értelmes dolgokat. De itt azért legyen a padlóba lomb is. Hát most értitek, hogyha ma itt van a ág, akkor itt lomb is legyen a padlóba. Vagy legyen itt olyan, hogy egy keverve van a lomb, illetve a padló.
Ez egy jó kinézetet ad majd így az egésznek, szerintem, igen. Ez tényleg egy jó kinézetet ad így az egésznek. Ja, hát meg most, hogy így este van, pont itt az idő egy kis kivilágításra. Pont kivilágításra van ez a kis idő, hát gyerekek, de jó, hogy pont, érti, pont, ennyi gyerekek. Ide jöhet akkor egy faoszlop. Ugyebár egy ilyen tő, egy faoszlop. És szerintem hasonlóan fogom ugyanúgy megcsinálni ezt a helyet is, mint a másikat. Habár ezt így kihúzom, mert ma itt lesz a fal, ugyebár, és hát igazából. Az, ami most van itt alap, az lesz a belső tér, de a falnak azért még kell itt hely. És azt hiszem nem adtam meg így a falnak ezt a helyet. Hogyan? Hát mondjuk innen is kéne szerintem. Így. Ja. Ja. Oké. Akkor alszunk egyet. De igazából meg is csinálom már a nagy részét, aztán jövök. Na, ezzel is végeztem. Hát itt vannak ilyen sütők, itt így körbe lehet menni. Itt van egy ilyen kis terasszerűség, és itt vannak csesztek. Hát igen, nyilván ez sem a legjobb ház, szóval nem az számít, hogy néz ki belülről, hanem hogy néz ki kívülről. Hát kívülről szerintem nagyon-nagyon jól néz ki. Legalábbis én szerintem. Viszont most jön az, amiben nagyon kell vigyázni, hogy a hidat ne roncsuk el, mert hát azért az elég sokat számít, valljuk be. Szóval annak jól kell, hogy kinézzem. Ahhoz, hogy jól nézzen ki, hát hogyha onnan ide felvezetnénk, na az nem nézze ki jól. Viszont ahhoz, hogy jól nézzen ki, ahhoz azt a technikát fogom alkalmazni, hogy itt innen le fog jönni egy létra, és a létrához fog ez hozzákapcsolódni. Ez az én ötletem. Nem rossz ötlet szerintem. És akkor lehetne itt mondjuk egy ilyen kis létrafogó dolog, vagy milyen hídfogó dolog, és akkor ez megfogja a hidat. És akkor itt lesz egy ilyen feljárat, mondjuk nincs már fám, meg létra sincs nálam, szóval most mind a kettőt hozok. Na, hát itt előre is dolgoztam egy kicsit, és építettem egy ilyen kis létrás felvezető cuccot. Annyira nem lett jó, mert ilyen túl ilyen monoton, de á, max videón kívül fogom már megváltoztatni, mert már régóta videózok, az, az igazság. Már azért nagyon régóta, szóval már nem tudom, már vagy egy két órája megy a felvétel. Mondjuk hát a videó nem lesz annyira hosszú, mivel nagyon sok kivágás van. De ettől függetlenül elég régóta megy már ez a felvétel, higgyétek el nekem. Szóval, ja. Hát, igazából ezzel a hídas dizájnnal fogok elmenni odáig. Semmi bonyolult, nincs benne egy egyszerű híd, ami így ilyen össze-visszaság nagyjából. Szerintem most már így egyenesen elég, hogyha följe megyünk, mert már szerintem már... Már a hídnak az irányába vagyunk. Most egy kicsit kettőt is előrébb jöttem. Jó lesz ez így. Ahol valami kisebb ilyen korlátszerűségeket is nyomok majd rá. Majd meglátjuk, hogy. Még nem tudom. Átjön ez egy ilyen egyszerű híd. Semmi különös nincs benne. Habár ez így már fölötte van, te. Akkor itt most már csak előrébb megyünk. Vagy itt is. Van, akkor itt még előrébb megyünk. Így, és akkor így megyünk majd oda. Teljes mértékben. Nem tudom. Jó van, még csinálok falapokat is, aztán befejezzük. Hát, ja, szóval ez tudom, egy kicsit unalmasabb rész volt, viszont a 100. részig nem is igazán lesznek ennél izgalmasabb részek, az biztos. De ha eljön a 100. rész, akkor minden jó lesz, figyeljétek majd meg. Ja, szóval ez így nagyon jó, mindáig el is jutottunk. Így ide kis kerítés. Fákja, pont két fákján van, ezt pont ide találták ki. És akkor jöhettek a kerítések, ugyebár. Tő egy fát fogunk rá alkalmazni. És így. Vagy nem. Vagy így. Ja, nem. Akkor nem. Akkor csak egy kis tő egy fák fognak így kiállni belőlem. De azért lesz egyszerűen jó, mert miért ne? Nem, amúgy azért lesz jó, mert... Mert azt mondtam, nem amúgy. Azért lesz jó, mert egyszerűen jól fog kinézni. És akkor még ide egyet, ja. Szóval ennyire gondoltam. Ezekre lehet fákját kéne rakni, nincs már fákjám. Szóval emiatt nem rakok. De hát most nézzük meg, hogy hogyan néz ki lentről. Szóval igazából ide fentre nem igazán fogok járni. Lentről kell jól kinéznie. Nem látom innen. Akkor innen nézzük meg. Húha.
Hát ez innen brutális, szóval, hogy... Wow. De jó. Jézusom, hát én skill gyerekek, ezt tudok építeni komolyan. Nem annyira jó, nem építek, csak vannak jó ötleteim. Szóval ami szépet építek, az azért van, mert jó ötleteim vannak. Ja, az így, az eléggé elfogadható lett, na. Hát sokkal szebb, mint hogyha ez itt most egy normális monster trap lenne, olyan fa tetővel. Hát azért elég rendesen kihoztam ebből a maximumot, valljuk be. Nem semmi. Viszont emberek, hát most erre a videóra ennyi futotta, szinte ugyanazt csináltuk meg, mint ott, de azért más, szóval azért faházat csináltunk, meg ilyenek. Minden esetre, hogyha tetszett ez a videó, mindenféleképpen nyomjatok rá egy lájkot, meg ha akartok, akkor nyomjatok egy lájkot. Nem nehéz amúgy nyomni. Nem vagyok kicsit sem lájkvadász, mindegy. Ez a videó ennyi lenne, én Kaktusz voltam, hamarosan találkozunk a következő videóban, de addig is, sziasztok!